fa, ami diktál, tehát a fát kell nagyon jól érezni, és hogyha rájössz, hogy kell, vagy honnan kell megközelíteni, akkor viszont ezt meg hálálja, mert nagyon-nagyon szép dolgokat lehet kihozni belőle. Nekem személy szerint ez az egész alkotási folyamat nagyon sok örömet okoz, tehát élvezem csinálni magyarán. Hadnagy Lehel vagyok, gyimesi gordonkészítő. Úgy sikerült, hogy lehetőségem nyílik egy pár ilyen oktató videóba összefoglalni a gordonkészítést, hogy bemutatni, hogy én végül is az én kis műhelyemben hogy csinálom ezt, mint csinálom. Ugye most már megvan a kifaragott, elkészített gardontestünk, és a következő videóban a fedlapról és a különböző szerelékekről, a gardontestnek a fedlap ragasztásáról erről fogunk beszélni. Tehát itt is ugye, mint a testnél, egyszer a legfontosabb az, hogy kiváló minőségi, csomómentes faanyag álljon rendelkezésre, aminek a szárazság, tehát ami meg legyen száradva, tehát a nedvesség tartalma megfelelő legyen. A szálirány párhuzamos legyen. Én az én gardonjaimnál általában ezt úgy csinálom, hogy 2 részből ragasztok össze egy fedlapot. A 2 rész az végül is egy ugyanazon deszkának a 2 külső palástja, tehát ahol már ugye nincsenek bogok. Amikor felhasítasz egy ilyen fát, akkor a közepébe látod, hogy ott vannak ezek a leszáradt bogok. Na, azt a részt én kiejtem onnan, és utána a két palástot, ami ugye körülbelül 15-15 centi két felé, vagy 18 centi is lehet, attól függ, hogy milyen széles a gardonom, azt összefordítom. Tehát azt jelenti, hogy a külső részek belül kerülnek, és a belső részek, ami a fában, amikor a lábam volt, akkor belül voltak, azok kívül kerülnek. Ezt összefordítom, összegyalulom persze, és enyvel összeenyvezem, összeszorítózom. És ebből lesz a fedlap. Ugye aznak már van egy szimmetria tengelye, mert pont a ragasztás lesz a szimmetria tengely, és az első videóban már beszéltünk arról, hogy a gardonnak ugye fel kell rajzolni egy szimmetria tengelyt. Miután megvan a ragasztás, akkor nincsen egyéb dolgom, hogy ezt a 2 tengelyt egymásra helyezzem, és úgy ragasszam rá a fedlapot a gardonnak a testére. Többféle módszer létezik. Tehát lehet úgy, hogy előre rárajzolod a fedlapra a gardonnak a testnek a körvonalát, kivágod, és úgy ragasztod rá. Van egy ilyen módszer. Vagy van egy másik módszer, amikor nem vágsz semmit, hanem ráragasztod, és utána vágod le a felesleges anyagot körbe. És amiután levágod, arra vigyázni kell, ugye, hogy a káva periméter körülbelül egy olyan 2-3 mm-re történjen ez a vágás, és a többi anyagot pedig le kell szépen gyalulni, vagy le kell faragni, teljesen az ív, amit a káva diktál, az a fedlapba is kell jelentkezzen, tehát az meg kell maradjon. Miután ráragasztottam, leszettem a fölösleges anyagot, akkor ugye a széleit azt lekerekítem, tehát az megvan a faragókéssel szépen, tökéletesen lekerekíted ugyanabba a szögbe, az fontos, ez megint a stílusnak a megmutatkozása. És amiután lekerekítem, akkor a tetejére kicsit lecsiszolom, és arra is felrajzolom ezt a szimmetria tengelyt. Na, a szimmetria tengelyt miután felrajzoltad, ugye akkor az F kulcsoknak, mármint a hegedűnél F kulcs, itt annak a mintáját kell rá felrajzolni. Nagyon fontos, hogy hova teszed ezeket a hangnyílásokat egy gardon, hova helyezed el. Ha túl leteszed, vagy hogyha nem jól van ennek a pozíciója, túl kint van, túl széthúzod, vagy túl benyomod, vagy túl közel vannak egymáshoz, akkor ott a fedlapnak lesz egy gyenge pontja. Valahogy ezeket mindig úgy kell elhelyezni, hogy az a membrán, ami ugye a fedlap, amit jelent, hogy megütöd, és akkor az behajlik, és visszapattan, és behajlik, és ez adja azt a hangot. Az a membrán, azt te negátod a szabad mozgásba, viszont legyen elég erős ahhoz, hogy elbírja a húrláb
által közvetített nyomást, ugye, amit a húrokat feltekered, akkor az a húrlábra tesz egy nyomást, az 2 pontba ezt a fedlapot próbálja behajlítani. Ha túl behajlik a fedlap, akkor a húrláb lennebb kerül, a húrok közel kerülnek a fogólaphoz, és ahogy kezded ütni, akkor ad egy olyan csattogó hangot, mivel hogy a húrok hozzáérnek, akkor, amikor nem kéne hozzáérnek a fogólaphoz. Ez a nyomás, amit a húrláb közvetít, ezt lehet kivédeni, ha a készítő domborúra próbálja csinálni ezt a fedlapot. Itt 2 lehetőség van, vagy kifaragjuk mind a hegedűnek, viszont ezt meg lehet még másképpen is csinálni, hogyha a testnek a káva részét a körbe alacsonyabbra gyalulja az ember, mint mondjuk a nyak találkozási pontjánál és hátul a hátsó részen. És akkor emiatt lesz egy ilyen körív, nem túl nagy körív a káván, amire egy jól elkészített fedlapot rá lehet hajlítani, ráragasztani, és már eleve lesz a fedlapnak egy domborulata. Szóval azért oda kell figyelni, hogy ez az ív ne legyen túl nagy, éppen csak annyi, amennyi szükséges. Mert akkor még a hang is jó, plusz kiküszöbölted ezt, hogy behajlik idővel a fedlap. Nagyjából ennyi, tehát a lényeges dolog a fedlapnál, hogy megfelelő testhez, megfelelő méretű testhez, megfelelő méretű, keménységű fedlapot kell választani.